Téged is néha összezavar, hogy mikor kéne használni ezeket a szavakat? Ne aggódj, nem vagy egyedül. A mai epizódban fényderítünk arra, hogy alapvetőleg mi a különbség ezen szavak között, és hogy hogyan használjuk őket. So, let's get started! Ennek a 4 igének a jelentése annyira hasonló, hogy sokszor nehéz eldönteni, mikor melyik használata a helyes, és hogy miért. Kezdjük a say és a tell szavak összehasonlításával. A say önmagában azt jelenti, hogy szavakkal, beszéddel kifejezni, elmondani valamit, ami lehet például egy érzés, információ, szándék vagy akár vélemény. I like the way you say thank you. Please say yes. Say cheese. Cheese. A tell szó jelentése viszont már nem pont ugyanez. Azt jelenti, hogy elmondani valamit valakinek. Tehát jelentheti információ közlését, információ átadását valakinek, valószínűleg egy személynek, beszédben, vagy akár itt már írásban is. A tell igét általában főnév vagy személyes névmás követi, ami lehet egy valaki, vagy manapság gyakorta akár már egy valami is. Tell me everything about it. I'm going to tell you a story. Tell Peter your name. A speak és talk szavak szinonimái egymásnak, tehát jelentésük a legtöbb esetben megegyezik. Na de akkor kérdezhetnéd, hogy voltak éppen mi is a különbség közöttük? A speak szót inkább formális, általánosabb jellegű szituációkban szokás használni. A szó jobban a beszélő félre összpontosít, nem kifejezetten a beszélgetés folyamatára. Azt sejteti, hogy a beszélő nem feltétlenül egy közeli ismerőséhez beszél, valamint, hogy a mondani való valószínűleg nagyobb fontossággal bír. Tehát például munkakörnyezetben tipikusan használatos. Who's speaking? We speak English here. Can I speak with you? A talk szót pedig inkább könnyedebb, hétköznapi szituációkban szokás használni. Azt sejteti, hogy a társalgás a beszélő és legalább egy hallgató fél közt folyik, de lehet akár több is, akik valószínűleg közelebbi viszonyban állnak egymással, vagy ha nem, akkor pedig azt, hogy maga a közlendő az informális jellegű. Peter, can I talk with you? Come on, talk to me. But don't talk to me like that! Ha tetszett a mai epizód és szeretnél még több ilyet látni, akkor kérlek nyomj egy lájkot, és ha még nem tetted meg, iratkozz fel az oldalra, sokat segítenél nekünk. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál. See you in the next one.